Amikor valaki megtetszik és érzelmeket táplál, akkor is meg, az a legutolsó, hogy eszem, hogy fú, hát én egy nehezített csomag vagyok, mert itt van velem egy tolókocsi. Nem zavar, és szerencsére azokat sem zavar. Akiket nem zavar, azokba szoktam bele szeretni. Már előfordul az, hogy eljön este hozzám, segít nekem este lefeküdni, és akkor csak úgy ülünk, és nem beszélgetünk. Ez igazi. Igazi házasság, tényleg. Jaj, anyukám, már nagyon unlak. Na, bent vagy. Bent vagyok, fú. Azt nem mutattuk. Ne, jaj, de köszönöm. De hát egyébként nem szégy, ez már megy? Már megy. Jó. Ez már nem szégyellem, én egyet nem lenne az baj, ha látnák, hogy milyen macerás ide beülni, vagy nekem milyen macerás beülni egy autóba. Igen. De én egyet nem szeretek, hogy szánjanak. Aha, azt hát, az igen. Egyet. Márpedig ez elég szállamos, egy ilyen beszállás. Hát minden esetre bonyolult, és kellett hozzá 2-3 ember. Igen. És azért ez, igen, tehát hogy ez neked a mindennapjai része, az utazásaid, a menni, bárhova akarsz menni, ahhoz emberek kellenek. Hát nem ennyire azért durva, mert van egy ilyen rámpás autó, és akkor a kocsival egy betolnak. Mint a repülőtéren is azért van egy csomó olyan macera, ami óhatatlanul téged meg... Az nagyon vicces, igen. Jönnek az milyen? Jönnek a reptéri ápolók, szép nagy kopaszok. Igen. És a repülőgép ajtajában átraknak egy ilyen pici, az a neve, hogy aisle chair. Aha. Folyosó, azt hiszem az folyosó szék, vagy... Aisle chair, igen. Igen, igen, ami igen, elfér az ülések közt. Igen. És akkor ott átpréselnek. Aha. Mondjuk én szélesebb vagyok, mint a szék, tehát azért ott van ilyen akadások. És utána beemelnek a helyembe. De a repülővel van egy nagyon nagy probléma, hogy kicsit leveszem. Vedd le, figyelj, beszéljük meg, te be vagy oltva kétszer, és már a védettségi időd is megvan. Igen. Én le vagyok tesztelve, oltva vagyok, de ahogy neked komfortos. Jó, néha fölveszem, néha ahogy leveszem. Érzed, jó? Egyébként hasznos már a tokámat, nem? Jó, érte? Oké, dizájnelem. Hogy mit akartam mondani? Hogy beemelnek, és hogy... Jó, hogy a repülőn van egy érdekes szokás. A nyomik, én magamat nyominak hívom még, mielőtt rám szólsz, hogy az emelék PC. Én nem merek átszólni. Jó, de ám nyugodtan szólhat. A nyomik csak az ablak mellé ülhetnek, aha. Mert különben gát, ha valami baleset történik, akkor gátolják a normális embereket a menekülésben. Uh-huh. De, hát ő meg dögöljön meg, hát szóval ez olyan hülye szokás. Igen. És általában a nyomi az mindig a barátaival, vagy a családjával ül, és akkor hosszan kell alkudozni mindig a személyzettel, hogy én hadd üljek a folyosó melletti székre, mert oda az egyszerű beemelni a tonnát. Aha. Figyelj, hogy én azért merek nevetni, mert tudom, hogy te is nevetsz. Ja, persze. Hogy te végig neveted gyakorlatilag ezeket az... Én ezt az egész ahol nem tudom már hány év telt el, amióta ez a szklera így nagyon elhatalmasodott rajtam. Mert szklerának becéltem. Ő nem tudom, minek becélt engem. Ezt nem beszéltük. Mindjárt a viszonyotokról beszélünk, igen. De szóval, hogy nem tudod hány évvel. Nem tudom, de 10 éve már szerintem biztos, hogy benne ülök a kocsiban, és olyan nagyon depressziós időszakom emiatt nem volt. Mi miatt volt? Most például emiatt a járvány miatt van. Mert úgy hiányzik, hogy nem biztos, hogy többet mennék el otthonról, de mégis hiányzik, hogy nem mehetek. A lehetőség. Igen. Hát igen, mert te alapvetően nekem az a benyomásom rólad is mindig is ez volt, szklera, nem szklera, kerekesszék, nem kerekesszék, bármi, hogy te egy iszonyú szabad szellem vagy. Szeretek szabad lenni, tehát, hogy tehát az első szó, ami eszembe jut rólad, hogy szabad, és ez még akkor is így van, ha 10 éve kerekesszékben ülsz. Igen, én is képzeld, van mikor elfeledkezem róla. Tényleg? Megyünk mondjuk színházba, és akkor kérdezik, hogy jaj, hogy vagy, tudod, ilyen részét, na, hogy vagy. Mondom, jól, teljesen, nem kaptam el a vírus, semmi. És akkor küldte eszembe, hogy tulajdonképpen nem erre kérdeznek, hanem arra, hogy
elfeledkezem róla, amikor valaki megtetszik, és érzelmeket táplál, akkor is meg, az a legutolsó, hogy eszembe jut, hogy fú, hát én egy nehezített csomag vagyok, mert itt van velem egy tolókocsi. De nem zavar, és szerencsére azokat sem zavar. Akiket nem zavar, azokba szoktam bele szeretni. Ez ennyire egyszerű. Ez valahogy ilyen egyszerű. És akkor vannak, akiket nem zavar ezek szerint. És rengetegen. Akiknek nem ez az első dolog, ami beugrik rólad. Igen, és avval együtt is, hogy itt azért nehézségek vannak a közlekedéssel, a beszállás, kiszállás, pisilés, átöltözés. Gyakorlatilag mindennel nehézség van. Igen. De ezt én nem élem át. Ez olyan érdekes, mert hogy annyira valahol van egy ilyen ellentmondás abban, hogy egy ennyire szabad szellemű ember, akit a teste gyakorlatilag kiszolgáltatottá tesz, és bezár valahogy. Tehát van egy ilyen egyszerre szabadság és egyszerre bezártság a te életedben. Hát igen, és hogyha az ilyen kínai meg az ilyen ezoterikus dolgokat néznénk, akkor nyilván túl szabad voltam már, és ezért kaptam ezt. Szoktál erre gondolni? Szoktam. De van olyan, hogy túl szabad? Nyilván, nagyképű voltam, pofátlan, mindent megengedtem magamnak, szemtelen voltam az emberekkel, és akkor valami féket kellett ennek nyilván szabni, és akkor ez szabódott. Képzeld, és az sem bánt, hogy fú, miért voltam ilyen, miért nem vettem hamarabb észre, miért nem vettem észre magamat. Nem most tudozom magam. Ne, az mondjuk egy tök szerencsés tulajdonság. Igen. Mert hogy az, amit mondasz, hogy nem vagy egy depresszív alkat, az a te helyzetedben életmentő. Valószínű, igen. Én ismertem egy szklerás lányt, még amikor Pécsen voltam, mert nekem akkor megállapították. 28 éves igen, voltán, csak akkor még nem kerültem bele a tolókocsiba. Az az egyetlen, amit gyűlölök, amikor írnak egy cikket, és tolókocsiba kényszerült, igen. Ez igen. A szó, ez nálam nagyon kiüti. Szerencsé, hogy a VMN-nél történt cikkeknél ezt megúsztam. Meg, erre felelők, igen. És... ott volt egy lány, aki ettől depresszióba esett, és szerintem másfél év múlva meg is halt. Igen. Mert akkor már ez is elromlott neki, nem csak a lába, a keze is, akkor a tüdeje is, és igen, de szerintem ez most jön, hogyha én depressziós lennék, én is már nyilván máshogy tartanék. Hogy azért körülötted van egy elképesztő erős megtartó közeg. Tehát a barátaim? Igen. Tehát olyan, meg a táncosok, az egész padödő család gyakorlatilag. Így van. Ők szerencsére ugyanabban a szellemben viseltetnek, vagy hogy hívják, foglalkoznak ezekkel a hülye dolgokkal, mint én. Nyilván ez az évek során ez a mentalitás, meg ez a betegséghez való hozzáállás, meg a mindenhez való hozzáállás, ez rájuk ragadt, meg, hogy mindenre viccelünk. Uh-huh. Meg az, hogy mernek veled viccelni ezzel. Ja, persze. Tehát, hogy azért nagyon felszorító amúgy a közeledben lenni pont ezért, mert hogy nem gondolkozom azon, hogy hogy nevezzem nevén. Jaj, most mivel bántom meg, vagy igen, nem bántom igen. Meg. Meg hogyha valamit rosszul mondanék, akkor is azt gondolom, hogy azt mondja, figyelj, ezt ne így, nem mondd azt, hogy tolókocsiba kényszerül, mert az hülyeség, nem igen, nem de abban csak a kényszerült, a igen, tolókocsi tudom. Az maradt. Igen, bár azon is van vita, igen, a tolókocsi vagy kerekesszék. Tehát, hogy vannak ilyen PC kifejezések, igen, amit a többségi ember próbál ugye finomkodva használni. Igen, és egyébként az, hogyha fú, a Szekeres Pálnak mondták egyszer, hogy... aki ugye szintén egy kerekes székben... hogy igen, hogy a fogyatékkal élő. És azt mondta, hogy én a feleségemmel élek a fogyatékkal. És hát ez így van. Hát ez azért óhatatlan, hogyha az embert annyian ismerik, mint téged, és közben ez lesz vele, tehát, hogy kerekes székben ül, és így él, ahogy te élsz, akkor oltatlanul képviselője lesz az ügynek magának. Te egy látható kerekesszékes ember vagy. Én büszke is vagyok na, ilyenkor. Mert hogy kevés a látható kerekesszékes ember, miközben... Igen, így van. Igen. Miközben kéne, hogy legyen, mert hogy... Kéne, hogy legyen, illetőleg ugyanannyira nem kéne legyen, mint amennyire kéne, hogy legyen. Tehát ezt ugyanúgy el kéne fogadni. Most például tök egyenlő vagyok veled, mert itt ülök. Ez a lehető legjobb fitó. Ha nem, de tökéletes. Ugyanannyira nem kéne ezt észrevenni, mint amennyire tudomást kéne venni róla, de nem észrevenni. Mm-hmm. Hogy ne legyenek skrupulusai az embereknek attól, hogy tolókocsiban ülnek, vagy sánták, vagy egy szemük van, vagy egy kezük van, mindegy. Igen. Na, szóval szklera. Igen.
Szóval, hogy ez tényleg érdekes ez a te viszonyulásod hozzá, mert hogy itt gyakorlatilag két évtized majdnem eltem, bő két évtized eltelt, hogy te erről igazából egyáltalán nem vettél tudomást, mert ugye akkor, amikor 28 évesen diagnosztizáltak, akkor gyakorlatilag két szteroid tabletta után. Így van. Szörkészültél. Hát persze. Bementem a Pécsi Színházba, mentem le, kettős látásom volt, az borzasztó volt, amíg még a régi hatoson kellett menni, és hát kettős, így betekartam, akkor meg elment a periféri látásom. Mindegy, leértem, másnap elmentem a szemészetre, mondták, hogy teljesen jó a szemem, szemvegesse voltam, és akkor menjek a neurológiára, mondom, de hogy meg nem vagyok hülye. De aztán azért elmentem, akkor vettek tőlem agyvizet, tehát ez borzasztó. Mert akkor még nem volt divat ez az MR, meg ezek. Aha, megszúrtak. Oldalamra feküdtem, és ugye a valahányas csigaják közé beszúrtam. Uh-huh. És mondta, hogy jó, majd sokat kell inni, mert kimegy a víz. Uh-huh. Tudtam, hogy ez effektíve így van. És mivel tudták, hogy én vagyok az a színházból, erre jött a lelet, hogy nekem vérbajom van. Igen. Hát azt mondja... Azért, mert te színházi ember igen, vagy. Azért rossz néni vagyok. Tehát igen. Másnap leküldtek Kovács Irén néven a... De az már rossz volt, mert újra vett vizet. Aha. Ugyanoda leküldtek Kovács Irén, és Kovács Irénről kiderült, hogy... Neki nem volt vérbajom. Neki esemje volt. Úgyhogy tulajdonképpen én még nem is vagyok semmi. Viszont Kovács Irénnek van. És akkor ott nagyon rossz volt a kórházban, mert ott, hát de tényleg népszerű voltam ott Pécsen, és mondtak, hú, szklerája van a Lang Györgyinek, és szánakozva néztek ott rám ezek a műtős gyerekek, az nem volt jó. De szembesülni ezzel a dologgal szintén nem volt rossz. Nem? De ezt akartam kérdezni, hogy az első pillanat, amikor szembesültél vele, akkor mi volt az első gondolatod? Mondom, hogy én nagyon gizda meg magabiztos voltam. Mi az? Kaptam egy szteroidot, rögtön jobban lettem. Elmúlt gyakorlatilag. És ennyi volt, és utána másnap azt mondtam, hogy hú, nekem ki kell mennem a kórházból, mert előadásom van este. Mondták, hogy dehogy mész ki, hát na. Súlyos, halálos beteg vagy, gyógyíthatatlan. Mondtam, jó, fölvettem a ruhámat, és kimentem. És akkor este valamilyen operetben ott hopikáztam, meg dobáltam magam jobbra-balra, és mivel ott nem volt semmi olyan dolog, ami jelezte volna, hogy itt valami gond van, így vissza sem mentem. És 3 vagy 4 évvel ezelőtt kérte meg a Vári Évát, hogy kérje már ki a papírjaimért. Azóta akkor gyakorlatilag a pécsi neurológián feküdtem. Lehet, fölveszik utánad a támogatást. Lehet, csak akkor megérdemlik, hát hál' Isten. Kovács Irén után. Igen. Nem, viccelek csak ezzel. Persze nem vicces egyáltalán. Igen, de pont a szklerózis multiplexben az... Minden vicces. Ez is igaz, tudom. Minden vicces, igen. Igazad van. Belevágtam a szavat. Nem, de közben meg igazad van, mert hogy valahol tényleg minden vicces, csak... Nekem nagymám volt a világon a legnagyobb kedvencem. Mm. És amikor ő meghalt, én azon is vicceltem. És hogyha most mi belegondolunk ketten, hogyha meghalunk, akkor azt akarjuk, hogy mindenki gyászba boruljon, és feketében legyen. Nem. Én azt akarom, hogy úgy gyászoljanak, ahogy nekik jól esik. Persze. Hogy az róluk szól. Igen. A gyász, tudod. Volt egy, nem is tudom, 15 évvel ezelőtti, majdnem 15 évvel ezelőtti régi Stál interjú az anyukáddal és a Marian anyukájával. Mm. Ez fönn van, azt nem tudom, te láttad-e annak ide. De így beszéltem, hogy írva. Műsor. Nem, ez egy műsor volt. A TV2-n, a régi TV2-n, amikor a Stál Judit még ott tényeket vezetett, és elkezdett más műsorokkal is foglalkozni. És ismert emberek párjait, szüleit, hozzátartozóit interjúolta, beszéltette az ismert emberről. Ez a műfaj, ez ugye egy létező műfaj, csinálja mindenki. Na, és ott számomra döbbenetes volt azt, téged egy picit ugye kívülről ismerve, vagy látva, hogy látni, hogy az anyukád milyen. És milyen volt? Figyelj, egy karcos, szókimondó, erős vélemény. Igen. Van véleményem, és nem félek használni. Igen. És egy semmi szűrő nem volt benne. Tehát, hogy ő bent beültették egy tévéstúdióba, és olyan önazonosan, és olyan
fanyarul és keményen fogalmazott rólad is, ahogy úgy képzelem, hogy kettőtök között is. Igen, ugye nem, azért van is konfliktus mai napig. Na ezt akarom kérdezni, hogy ez azért tipikus két dudás. Persze, itt is a memme is, akkor majd én kordában tartom az én elszabadult kis palántámat. Hát igen, veszekszünk, mondom, ne mondd már meg nekem, hogy 64 éves koromban mit csináljak, hát ez a... De még azért megpróbálja meg persze, mondani, nem? Persze, persze. Tehát, hogy én is kiosztom őt 87 évesen, hogy mit mondjon, és hogy mondja, és hogy nem mondja. De hogy ott azért mondott ilyen keményebb mondatokat is. Például az, hogy folyamatosan kritizált téged. Hát ez így van. És ez mindig is ez volt a dinamikátok? Igen. Aha. Igen, megsértődtem, rosszul esett. Ahogy én válaszoltam neki, az neki esett rosszul. Tehát az egy ilyen folyamatos konfliktus forrás. Az. Ezt éreztem. Igen. Meg azt, hogy nagyon féltett ő téged. Most is félt. Most is? Most is félt. És mindig elmondja, mert ha meghal, akkor fölmegy az, nem tudom, hogy miért gondolja ezt, hogy fölmegy, és majd jól tökön rúgja az Istent, hogy én tokocs is lettem. Komolyan? Igen. Mérges, azt mondta, hogy ez lesz az első dolga, hogy tökön rúgja. És ez akkor még, ez még a kerekesszékes időszak előtt volt. Igen. Akkor még ilyen, hát szerintem ilyen 40 és 50 között lehettetek, vagy lehettél, és azon gondolkoztam, hogy ő nem ettől, tehát ugye a féltést, azt ő úgy fogalmazta meg, vagy valahogy abba a keretbe rakta bele, hogy azért, mert te más vagy, mint olyan, nem vagy szabályos ember. Igen. Nem vagy konform. Ezt sosem értettem meg tőle például, vagy nem tudtam meg, én most sem tudom, és ilyenekre nem is szoktunk beszélni, mert nincs ilyen, hogy ő erre büszke volt, vagy azt szerette volna, ha inkább besüppedek a sorba. Aha. Hát figyelj, a kettő nem biztos, hogy kizárja egymást, mert lehet, hogy lehetsz egyszerre büszke arra, hogy különleges a gyereked. De attól még félthetem is, hogy ettől baj lesz. De a világ az nem biztos, hogy díjazza azt a fajta különlegességet, ami például azt a szintű különlegességet, ami te vagy. Ja, az nem, én is úgy érzem, hogy nem mindig díjazza. Na. Tehát most, hogyha ilyen hétköznapi dolgokra mondjuk, ami nem vagyok talókocsisok. Nem, ma igen. Biztos, hogy engem fognak legutoljára fölkérni egy tévés műsorvezetésre, mert sokkal egyszerűbb a simulékonyabbakkal. Mm. Nem baj, én erre büszke vagyok, mert legalább aki hív, az viszont tényleg engem akar hívni, és nem pedig a saját sablonjaiba belekényszeríteni. Ez tény? Csak ki az, kinek? Tehát, hogy mint hogyha, olyan egy picit, mint hogyha ebben a világban bátorság kéne ahhoz, hogy téged hívjon valaki valamire. Igen. Nem tudom miért, de ezt még nem fejtettem meg, meg sokat nem is gondolkoztam rajta. De van emiatt bármilyen keserűség? Lehet, hogy nem az a jó szó. Nincs, mert bármilyen most már... Hiányérzet? Nem, mert 10 éve, mióta például a Klubrádióban műsort vezetünk. Az 5-öst, igen. Azóta ez a hely, és ez ugye... ideológiailag is közel áll hozzám. Ez a hely, aki nagyon számít ránk, nem csak rám, a Marival együtt, és ez jó, mert akkor legalább egy olyan visszaigazolás van, hogy ez jó. Fontos neked a visszaigazolás, hogy ez jó? Igen. És kinek hiszed el, hogy ez jó? Hát van pár ember, de tényleg csak pár. És még egy ellen hadakozik nagyon az én agyam, hogy majd, ha meghalok, akkor nem mondják azt, hogy Úr, Isten, milyen egyedi volt. Nem mondják azt, mondják most. Hogy milyen egyedi? Igen. Hát de mondják ezt, hogy milyen egyedi vagy. Akkor értékes egyedi. Mm-hmm. Tehát az elismerésnek az a foka, az jöjjön el hozzám most, amikor meghalok, már nem mindegy. Nyilván, persze, neked már de. Hát nekem már talapkabát. Neked már de. Mariban, meg benned tök sok közös pont van, meg közös vonás. Meg különböző meg is. Különbözőség is nagyon. Az egyik közös pont az, hogy mind a kettőtöknek extra közeli viszonya van az anyukátokkal. Tehát, Így úgy. De hogy van egy ilyen extra kötelék, amit mindig kiemel, lődik valahogy, amikor rólatok van szó. Viszont a két anya teljesen más. Teljesen. De ég és föld. És hogy azon gondolkoztam, hogy vajon köztetek a különbség
az messze nem ekkora azért, nem? Mint az anyukáitok között. Én szerintem nem, de nagyon sokat dörzsülődtünk azért össze. Szóval azért ez nagyon sokat ide-oda változott. Ő jobban sorított az anyukájára, és elvadult mellettem, én meg meglágyultam egy kicsit talán. Ez olyan, mint egy, tudom, mint egy hosszú házasság. Olyan, emberek egymáshoz. De az már irigyelhetnek minket, a 85-ben ismerkedtünk össze. Akkor már irigyelhetnek minket, ilyen, igen. Akkor irigyelhetnek minket hosszú házasság miatt. Te emlékszel, hogy mi volt az első gondolatod róla, amikor megláttad őt? Hogy miért strasszos a jelvénye, és miért nem igazi jelvény? Mert akkor nagy jelvény divat volt. Mert én ilyen, tudod, ilyen, én ilyen inkább jampisabbak, hippisebbeket, ő aha, pedig egy kicsit nőcisebbeket. Aha. De hát az úgy nagyjából le is fedi a ti stílusotoknak a különbségét, az alapkülönbségét. Szóval akkor valamilyen ilyen stílusjegyre fokuszáltál rá. Igen. Hogy én, amikor Mariant vittük ebben a műsorban, megjegyzem, eltelt 20-valahány perc, anélkül, hogy Mariára szó került volna. Ezt nem mondhattuk el az ő beszélgetésében, ahol mint egy búvópatakként Györgyi újra és újra visszajött, és ezt Maria mindig mondta, hogy nem hiszem el, hogy már megint a Györgyiről beszélnek. De most mondd már meg nekem, Kriszta, hogy ha 30, nem tudom hány van, 36 évig, vagy valakivel gyakorlatilag napi viszonyban, miről beszéljek neki? Arról a plakátról? Hát én is ezt mondtam, hogy ez annyira normális. Csak tudod, most kiről szól ez a műsor, tudod, hogy volt ez persze. Igen, felkelle. Majd hozzám eljöttetek. Igen, majd hozzád. És akkor mondtam neki, hogy de hát te hozod mindig elő, hát a György egy referencia pont az életedben, minden területen. És én azt képzelem, hogy amúgy, hogy visszafelé is ez van, nem? Igen, valószínű egyébként, hogy ez a 36 év, pont mostanra jött el egy kicsit, hogy benne, például az, hogy szeretné, hogy csak róla szóljon valami, nem vagyok ebben biztos. Aha. Mostanra éreztem meg azt egy kicsit, hogy ez neki fontos? Hogy elunta talán egy picit, hogy mindig csak szoros kötelékben tudunk az életünkről beszélni egymással a főszerepben. Jó, hát te külön-külön is viszünk titeket, pont azért, hogy... Na de azért, amikor színházba megyünk, akkor nehogy már az legyen, hogy én nem megyek, vagy ő nem jön. Tehát a programokat nem úgy akarjuk szervezni, hogy akkor szabaduljunk meg egymástól, nem. Nem, de nyilván ez inkább a, ez nem lehet, hogy inkább a szereplés részét, tehát a nyilvánosság rossz. Felé? Aha. Tehát a barátságotokat nem tudom, hogy ez mennyire... Semennyire. Na, azért mondom, tehát, hogy... Semennyire, de azért már előfordul az, hogy eljön este hozzám, segít nekem este lefeküdni, és akkor csak úgy ülünk, és nem beszélgetünk. Ez igazi. Igazi házasság, tényleg. Jaj, anyukám, már nagyon unlak. Igen, jó van, te ott ülsz, én itt ezt prüntyögötte, azt magatod. Én a Marinak is mondtam, hogy én láttalak titeket abban az első premierben, a Rémségek kicsiny boltjában, a Városmajori Szabadtéri hát színpadon. Hát igen, rokoni szálak miatt. Kuthölgyi Zsike játszotta Audrey-t, pedig a, ugye a vokalista... Cindy, meg Bindi, meg volt valami nevű, de azt én sem tudom. De hogy emlékszem, hogy annyira nem lehet elfelejteni azt, tehát a ti közös jelenlétet, tehát abban nem lehetett nem egy több évtizedes alkotótárs viszony. Jaj, de 11-12 éves voltam, és emlékszem. A látványra is emlékszem. Igen, én is úgy érzem, hogy a mi jelenlétünk ebben a pop szakmában, ami gyakorlatilag már évi X koncert, semmi különös, már nem azt mondta, hogy lószar. Nyugodtan mondtad, hogy az lószar. Igen, de az még mindig valami. És akkor vannak ilyen gyerekek, akik most 10 évesek, és akkor felfedeznek minket, hogy ezek milyen furcsa, de mégis jó fejek. Pedig a 15 éves korosztály sokszor mondja rám, hogy de hülye vagy. Aha. Jó, de a 15 éves korosztály kire nem mondja. Igen. 64 évesek. De én nagyon röhögök, én nagyon bírom engem lehülyézni. Igen. Hát mert nevetsz rajta, mert azon is nevetsz, igen. Amikor kereskedelmi tévében dolgoztam pár évig, nem sokáig, akkor soha nem felejtem el, hogy az egyik legnagyobb dicséret az volt egy munkatársa, hogy problémamentes. Na, ezt ránk nem lehetett mondani. Ezt rátok főleg nem lehetett, és te vagy a szakszervezet is a kettőtök közül. Én. Konkrétan Pécsen szakszervezet is volt a színészek között.
Szóval, és ezt a Mari is mondta annól, amikor beszélgettünk, hogy az, tehát, hogy te nem fogod be. Nem, és de miért fogjam be? Hát mit tudom én, amiért az emberek befogják. Többször letiltottak, többször... Ja, persze, stb. Igen. Tehát, hogy nyilván hozzá lehet ezt szokni, meg az embernek, csak az első nehéz. Az is mindig az volt, hogy azért tiltottak le, mert vicceltem Otrombán, szerintem nem Otrombán, de... Kinek mi az Otromba? De ezek szerint Otrombán valami szponzortárgya. És aha. Akkor a szponzor miatt... A termék elhelyezést megbecsülenítettem. Azt mondták a szponzornak, hogy hát ez borzasztó, jól le is tiltjuk. Tehát azért ebben voltak ilyen látványos dolgok. A Kolosi Péter például mindig röhögött. Fölhivatott az irodájába, és azt mondta, hogy mondta neki, hogy nem jövök föl, mondta, hogy hány hét. És akkor mondta, hogy 4. És az, hogy ez a Marianra is hatással volt, az nem vetett árny. Ment tovább más műsorvezetőt. Csak a rossz nénit tiltották le, jól érítem. Hát akkor ti vagytok tényleg a jó zsaru meg a rossz zsaru. Olyasmi. És akkor utána át is vettük már, úgyhogy ami neki nem tetszett, az amiatt is én ugattam, és ő pedig próbált söprögetni. Aha. De ez egy jó dinamika. Igen, de most már ő is ugat. Túlment a tűrés foka neki ahhoz, hogy befogja a száját. Te és a Kulka Janival összejártok még? Ez a barátság az, abszolút, az minden túl. Abszolút minden. Tehát ez most már egy mennyi ide is, mert ti gyerekkorotok ott. Hát mi már Szegedről ismerjük, igen, csak akkor ellenségek voltunk. De ez olyan Szegeden, nehéz elképzelni, hogy ti ketten ellenségek. Mondd már, hogy miért. Azért, mert Szegeden divat volt annak idején az úszóház. Az ilyen nagy stég kabinokkal, de rajta a Tiszán. Igen. És volt Szabadság, Béke 1 és Béke 2. És aha. Én a Szabadságon voltam a nagyszüleim miatt, ő pedig a Békén. Aha. Ezért utáltuk egymást, fúj az Békés, fúj az Szabadságos. Tehát aha. Ilyen egyszerű. Az ő apukája sebész volt, nekem meg a nagypapám. Tehát amúgy pedig sok ilyen találkozási pontunk is volt, csak ő úri gyerek volt, és én úgy emlékszem rá, hogy ilyen kis csokornyakkendős dandy volt, aha. Meg látott egy dagadt hülye nőt, aki kempingbiciklivel biciklizett. Igen. Szóval volt egy első ennyi. Benyomás, ami nem volt szimpatikus. Igen, de ahogy felvettek a főiskolára, és ott pedig már ilyen cinkosokká váltunk rögtön. Hát persze, sőt, hát... Mi a szegedi orvos leszármazottak. Igen, szegedi orvos leszármazottak. Az. Sőt, hát 5 évig a párod is volt. 5 évig, igen. Ami ilyen? Igen, igen. Ami olyan érdekes, hogy láttam veletek azt a propaganda interjút. Ami vele igen. Volt a Tillás. Tillásot. És az olyan, hát egyrészt nyilván megrázó volt az egész, ahogy így, hogy nektek lehetett volna például gyereketek. Igen. De nem lett. Mondjuk 2. 2 is lehetett volna. Igen. És például az, amikor egy ilyen mondat elhangzik, és tudod, hogy ez most akkor nyilvánosságot fog kapni, és hogy erről az emberek fog, tudom, hogy neked az a motto, hogy leszarom, meg le kell mindent szarni, de mégiscsak azért ez egy ilyen annyira primáris, annyira intim téma. Szóval, hogy erről fognak dolgokat gondolni emberek. Igen, de például, hogyha az emberek nem a mostani politikai beidegződésük miatt azt mondják, hogy meggyilkoltál egy gyereket, hanem mondjuk te neked az jut eszedbe, hogy hú, de kár, hogy nem lett. És ezért nem hibáztat senkit. A teljesen más a mentalitása az embereknek, és emiatt ugye emiatt is van az, hogy leszarom, hogy ki mit mond. Lehet, hogy ez nekünk is rossz, lehet, hogy ez nekünk akkor rossz volt, lehet, hogy most rossz. Ez egy követhetetlen dolog, nem? Persze, persze. Hát lenne egy 30 év fölötti szőrös, kövér kislányunk, szakállas. Ki tudja, mennyi hajjal. Igen, igen, de nagyon okos lenne, és vicces. És tehetséges. Igen, azt nem tudom. Szoktál erre gondolni, hogy most lenne egy 30-valahány éves? Vagy ez csak így viccből bedobod ide, de most ő tényleg... Nem, ővel is szoktunk ezen beszélgetni. Tényleg? De nem sírás a vége. Mi a vége? Nevetés. Of course. Of course. Aha. Illetőleg hát azért nekem van egy 15 éves Sári nevű lány az életemben, aki engem az anyukájának tekint, mint hogy az is vagyok neki, velem nőtt fel, és ő aztán egy különleges gyerek lesz. Uh-huh. Van. Akkor ezt a 15 éves korosztályt jól ismered. Ezért mondtam, igen, például. Igen, ezért volt ez a spontán. Igen. Most erről eszembe jut, hogy nevettek ezen ma már a Jánossal, hogy eszembe jut az a sztori,
amikor ő stroke-ot kapott, minden oké? Persze, csak féltem, hogy látszik a térd. A térdjét kalácsa nem látszik. Nem. De jó. Remélem, mert nekem meg a nadrág, vagy az egy autó. Aha. Nekem meg a szoknyám nyílt szét, úgyhogy remélem, hogy az már nem látszik. Most hogy így mondod. Szóval, hogy a... Kapta a stroke-ot. Kapta a stroke-ot, és ugye akkor tudom, hogy amikor benn voltál nála, akkor is majdnem, mint ami majdnem egymásra estetek. Tehát, hogy borultatok ott jobbra. Nagyon nehezen, itt borzasztóan kikészültünk mi itt, én is, meg a barátaim is, hogy ez történt a Jöncsival. Az egész ország készült. Meg, igen, de igen. Nyilván és mások. Akkor mire bejutottunk hozzá a kórházba, az is egy ilyen kicsit... szövevényes eseménysor volt, mindegy. Bementünk, és akkor én ugye... Vagy, hát nem, mert akkor ő még depressziós volt, nem akarta, hogy bemenjenek hozzá. Én meg ugye erőszakoskodtam, hogy de menjünk be, szóval ez ilyen, hát... Szóval nehéz volt meg... Igen, nehéz volt, de bementünk, de bevonultunk hárman, és akkor rövid ideig maradtunk direkt, hogy nehogy elfáradjon meg. Ne legyen neki rossz. És akkor mondtam, hogy na adok puszit, eljövünk, én előre hajoltam a tolókocsiban, majdnem ráestem az ágyra, ő pedig oda kapott érte, hogy elkapjon, amivel majdnem kirántottam az ágyból. Úgyhogy ezek ilyen vicces események, azóta is ezen nagyon jókat rögtön. És mennyit találkoztam? Minden héten egyszer biztos, hogy találkoztam. Ja, hogy ez ennyire, aha. Persze. Újra eszembe jut az anyukád interjú, hogy volt egy mondata, hogy hát igen, hogy ő a mai napig várja, hogy egyszer majd így konszolidálódsz. Igen. Ez bejött? Ez már bejött, mert hogy hát a, hogy hát az lenne az igazi humorfaktor, amikor a padödőt ilyen 60-valahány évesen még ugyanígy csinálják. Na. Ez is bejött. Ugye ez is bejött? Tessék. Tessék, akkor érdemes ott várni. Na. 64 évesen azt mondom, hogy úszkálunk, nem ülünk ma lóra, ruha nélkül, bemegyünk a tóba. Ez normális? Hát ez normális dolog. Szóval azért néha a színpadon, mivel most már ülök a színpadon, nincs időm a koreográfiára gondolni, eszembe jut, hogy mennyire szánalmas, hogy amikor én Szegeden laktam még, és kicsi voltam, akkor a 28 éveseknek csókolommal köszöntem, és ha valaki 50 éves korában meghalt, akkor mondtam, hogy ugyan már, hát az már jó. Már annyit volt, élt, hát, igen. Túl volt már mindene. Szóval ez néha nagyon viccesnek tartom magunkat, de hát nem baj. De és az éveid száma, az hol van benned? Azon is el szoktam csodálkozni, hogy 64 leszek most májusban, de nem, sehol. Nem érzem azt, nem. Most hiába mondom, nem érzem azt a lábaimon, hogy rosszul megyek, mert nem fájnak a lábaim. Tehát nem fizikai jelét, nem érzem. Az agyamban nem hiszem, hogy sokkal hülyebb lennék, kicsit talán feledékenyebb vagyok, de nem érzem, nem. Én úgy így éreztem magam 47 éves koromban is. Nem... A vezetés hiányzik. Na, ezt akartam érzni, hogy mi hiányzik. A vezetés. Biztos, hogy tehát a vezetés. Vezetés. Mert az is egy ilyen szabadságot ad, hogy az ember... Így van. Bármikor beülsz, és bárhova elmész. Igen. Ez. De hogy csak hogyha nem is a vezetéshez kötjük, az a bármikor, bárhova, az nálad nem játszik. Mert ahhoz kell három ember, vagy kettő. Nem baj. Annyi van. Annyi azért mindig van. A bármikor, bárhova, az most már nem úgy van, hogy... Reggel 7-kor kitalálom, hogy 7 óra 10-kor bármikor bárhova. Hát ez az. De mondjuk reggel 9-kor kitalálom, hogy 3 nap múlva bárhova, akkor megyünk bárhova. És a járvány kapcsán a korlátozásukat te hogy élted meg? Mert hogy még még a lehetőségek is leszűkültek. Hát azt mondom, hogy az azért igen, de bár minden ember így oda lehet volna kötve egy helyhez is. Igen, a utólag már hasznosnak tűnik, hogy ez így történt. Mert mi? Hogy otthon voltam, és nem mentem bármikor bárhova. Mert még azt is feltételezem magamról, hogy vagyok olyan degenerált, hogy jó van, engem nem tud a vírus megtámadni, és majd azért ja, majd ez én a azt fajta tudom, attitűd, igen. Aha. De szegény Szlávik, azt állandóan fölhívtam. Szlávikot hívogattam? Hú, mert ővele viszonyban voltam előtte is. Aha. Bármi történt, és volt egy naponta kétszer. És fölvette neked a telefon? Vagy ha nem vette, föl visszahívott. Na, aha. És mindig tőle kérdeztem, most mi lesz? Nem kell veszani, semmi nem lesz. Csak ezt és ezt tartsd be, és akkor azt betartottam. És betartottam. Igen.
De aztán már én voltam a Slavik felelős, mert bárki a barátaim közül kérdéssel áll. Gyugyukám, hív már föl, légy a Slavikot, hogy most mit csináljak. Igen. A gyugyúszóról jut eszembe, hogy Gyongyó, itt nincs itt? Dehogy, és nem itt. Gyongyósz, hogy ne lenne? Na, így meg. Mutassuk meg most a igen, jelen pillanati Gyongyó. Ez most egy pingvines Gyongyó. Ez hányadik Gyongyód? 150 milliómodik. Nem számolod már? Nem. Nem, és ez még az anya varja, mert ugye különlegesen kell beszélni. Igen. Hát Gyongyó az... Gyongyó az mindenek felett. Gyongyó? Nulla. Egészen babát... Mert akkor kiszedtem a fejem alól, aha, és úgy vette észre az anya, hogy kiveszem a fejem alól. Ez egy textilpelenkából. Ez egy textilpelenkából, ez volt a párna, vagy akkor még nem volt párna. Kiszedtem és tyugyurogtam vele. És akkor azt mondta, hogy de azt a gyönyörű párnának csináltam azt a gyöngyöt, és akkor utána megcsinálta ezt, vagyis ilyet. És akkor, amikor idegbeteg vagyok, akkor nagyon gyorsan csinálom, akkor így. Aha. És akkor ezek a varrások így néha elengednek. Úgyhogy sok röngyös gyöngyöm is van, és akkor ő megvar, és múltkor mondta, hogy jaj, mert várnom kell sok gyöngyöt, mert ha meghalok, akkor utána... Előre varja a gyöngyókat? Óriási, azért anyukád is óriási fazon, tényleg. Igen. Tehát, hogy kemény lehet itt kettőtöket hallgatni, a iszonyatosan szórakoztató. Pályasztás. De ül benne valaki. Igen? Hozzád jött, nem? Mert ilyen színű a kocsi. Na, ő például egy nagy ajándék az életemben. Ő a hát ő a Kazimírnak a lány. Jó, ez a babuci volt, igen. Anna Mari. Tehát igen. Te volt, igen, tehát akkor Kazimír az egy nagy mázlének. Igen, meg osztályfőnököd annak igen, a lánya, a lányával. Anna Mari. 10 évvel ezelőtt volt egy osztálytalálkozónk, a főiskolás osztálytalálkozónk, ahova őt elhívtuk, és az volt, ami nagyon jobban volt. Aki, ugye ő a Katona József Színházban dolgozik a háttérben. Igen, mi dolgozunk vele együtt, a Csak neked mondom, a másik műsor kapcsán. Igen, de jó műsor volt, jó volt. Itt vannak már, nézd már, itt a kis minyonai. Már rázzák a lábukat. Rázzák a lábukat, hogy segítsenek ezt, már ki. Azt én csinálom. Azt csinálod itt. És akkor majd bekísérünk, mert még itt mindenféle próbák jó lesznek. Hát, ha lesz ott még valaki. Hát, ha lesz ott még valaki, és akkor most itt lesz egy snit, és megyünk be. Akkor most nem ugatsz meg minket. Jó, hú, de nagy a szerelem! Na, nem bántam, nem bántam. Szóval, nem zavarom, hogy van, lehet, hogy itt van mindenki. Itt van mindenki. Kutyák megvannak, barátok megvannak, Zsófi megvan. Én meg vagyok, én nem tűnök el, mint a kutyák. Te mióta vagy ebben a branchban? Kellemetlen. Kellemetlen kimondani is. De 30 éve. 30 éve vagyunk. Mert te újságíró dolgozol. Igen, újságíró vagyok, de csak később lettem újságíró, nem, én teljesen civil. Igen, sőt, még az sem. Még az, de... Hát találkoztunk egy diszkóval, dumáltuk, röhögtünk, és akkor azt mondta, hogy nagyon jó pofa vagyok, menjek táncolni. Mondta, hogy jaj, így ment a casting. Nálunk ez mindig így megy a casting, tehát nem kell a tánc tudás. Mi tényleg úgy élünk, mint egy család, tehát hogy ez nem túlzás, meg nem egy, nem tudom, ami reklámszöveg, meg jó fejek akarunk lenni, hogy erről beszélünk, de hát 30 éve vagyunk napi kapcsolatban. Tehát, hogy mi majdnem minden nap beszélünk telefonon, ritka, hogy nem, összejárunk, akkor eszünk, együtt utazunk. Együtt nyaralunk. Együtt sírunk, együtt... Hát igen, egyébként igen. Jóban rosszban. Hát igen. A Gyögyi az keveset sír. De amikor fölidegesítenek, akkor igen. Igen. Mikor hozzá sírtál utoljára? Hát tegnap előtt. Valaki fölidegesített, de az mindegy, mert utána rögtön el is múlik. Mm. Én amondó vagyok velük is mindig, hogy azonnal mondjuk ki, ami van, tisztázzuk, vagy így, vagy úgy. Emiatt ugye a férfiak lemorzsol, volt két fiú táncosunk, de ők nem bírták. Nem bírták a gyűrődést? Nem. És ti hogy bírjátok a gyűrődést? Mert ez a mondjuk ki... Igen, de valójában ez nem gyűrődés számunkra. Tehát a Györgyi, a Györgyi és a Mari két nagyon különböző személyiség. Ezt nyilván talán az idegenek is látják. Hát ők egy egész, de két teljesen más típusú ember. És számunkra a velük való viszony az olyan... Természetes. Minden megnyilvánulásában, minden beszélgetésünkben, apró kis szösszenetekben, kis mozdulatokban mindenben benne van, hogy az a szeretet szerintem, nem meg az a hűség. Meddig lesz még padödő? Hát én nagyon remélem, hogy 80. Hogy innen megyünk nyugdíjba. Bye, mi is. Bye, akár, tehát hogy
Hát akarja a közönség. Akar tánckartagnát? Igen, táncol, és tudok még énekelni is. Tökéletes. Jó van, megyetek együtt, köszönöm. Jó van, Marian, megyünk. De ő neki nagyon boldogra. De én egyszer pizzát. Már kamerán kívül ezt nem is. Na. Köszönöm. Én is köszönöm. Csináljunk egy fotót így a végén. Őrületes élmény, hogy ennyire lehet szeretni egy gyereket. Én szerintem fogok akarni majd dolgozni, és ezt fogom szeretni újra csinálni, de az biztos, hogy annyi receptorral nem fogok tudni annyira sok emberrel lenni, mert sokkal nagyobb élvezet nekem ennek az egynek adni. Látod ezt a kis ikont? Ha erre rákattintasz, nem maradsz le a legfrissebb epizódokról. Csatlakozz a BMN YouTube csatornájához.